utolsó meccs. És a csúlyvastor, valamint a brazil jiu-jitsu, ahonnan érkezett. Judo többszörös magyar bajnok, Európa kupa, második, harmadik hely judóban, grappling harmadik hely, húrja a motorozás és a kertészkedés. Hölgyeim és uraim, ma a piros sarokban Szabó Frici, Frigyes Magyarország! Ladies and gentlemen, hölgyeim és uraim, ezen a mérkőzésen technikai KO-val győz This bout winner by TKO of Afghanistan.
Kapcsolatban egy óriási tapsot, Szalai